Tánc, ügyességi, gyorsasági feladatok osztályvetélkedővel zárult a diákok hete a Ciszterci Szent István gimnáziumban. A tanulók nem a megszokott házi feladatokat kapták, egy koreográfiát kellett bemutatniuk társaik és a zsűri előtt. Az elején talán kicsit szét voltunk szórva, nem volt mindenkinek a szíve annyira benne, mint másoknak, de a végén elég szépen össze tudtuk hozni, és ez a nagy siker lett, ugyanis megnyertük az első fordulót, és most ugye a másodikban is vagyunk, és szerintem egész szépen összehoztunk, majd meglátjuk a jövő mit hoz. A jó hangulatú esten 4 osztály versengett a legjobbnak járó díjért. A 12B egyik diákja azt mondja, mindig jó hangulatban telnek a ciszterhetek. Mindenki máshogy éli meg, de szerintem az, ami mindenkinek közös élmény, hogy nagyon erősíti a ciszter öntudatunkat, és az, hogy a sok tanulás mellett van egy kis kikapcsolódás, amikor a diákoknak még az iskolában is lehet adódik lehetőség szórakozni. A vetélkedő nyertese végül a 9. A osztály lett, akik az est végén elismerő oklevélben részesültek.